Sziasztok! Én Sziszi vagyok, és ez itt a Hungarian with Sisi podcast magyarul tanulóknak. A mai témánk az infláció Magyarországon. A témaötletet köszönöm szépen Tájnak, egy kedves Patreon tagomnak. Ma egy különleges vendégünk is lesz, Verka, aki szintén nyelvtanár, ő németet tanít, megtaláljátok Instagramon frissítő német név alatt, ha esetleg németül is tanultok. Ebben az epizódban kikérdezem Verkát arról, hogy élte meg az inflációt, hogy változtak az árak, milyen személyes tapasztalatai vannak, és mint mindig most is lesz hozzá leírat Patreon tagoknak, és ehhez a részhez egy elég részletes magyarázatot is fogok készíteni, mert amikor két anyanyelvi beszélget, akkor több érdekes beszélt nyelvi forma is megjelenik, és én mindig külön elmondom a vendégeimnek, hogy ne izguljanak azon, hogy milyen szavakat használnak, és ne próbáljanak meg direkt szépen beszélni, mert tényleg az élő, igazi magyar beszédet szeretném megmutatni nektek. Ha szeretnéd használni a leíratot, a magyarázatot és a szólistát magyar tanuláshoz, akkor a leírásban találod a linket. A Patreon tagoknak nagyon szépen köszönöm a támogatást, nélkületek nem lenne ez a podcast, és külön köszönet és hála Rafaelnek, a podcast legnagyobb támogatójának. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSisi. Szia Verka! Köszi szépen, hogy elfogadtad a meghívást. Köszi szépen a meghívást. A mai témánk nem lesz annyira vidám, de remélem, hogy érdekes lesz, és nagyon örülök, hogy csatlakozott hozzánk Verka, mert hát én 2 éve nem élek már Magyarországon, úgyhogy nekem nincs olyan tapasztalatom erről, mint Verkának, úgyhogy azért gondoltam, hogy meghívom, és akkor az úgy sokkal érdekesebb lesz, hogyha ő beszél a személyes tapasztalatairól, hogy ő hogy élte meg az inflációt. Úgyhogy szerintem kezdjük is azzal, hogy mikor kezdett nagyon érezhető lenni az infláció Magyarországon. Hát ez egy jó kérdés, most így nem tudnék egy nagyon konkrét dátumot vagy időszakot mondani. Hát ugye mindenképpen a COVID alatt, a COVID alatt még ez annyira nem volt érezhető szerintem. Én azt mondanám, hogy amióta ilyen brutálisan megemelkedtek az árak, az így egy éve kb. Kezdődött. Inkább a háború az, ami szerintem erre hatással volt, vagy tehát azóta érezhető, de valószínűleg ez már sokkal előbb elkezdődött. Én arra emlékszem, hogy kb. Egy éve panaszkodom azon, hogy elmegyek az Aldiba, és mindig kiakadok, hogy folyamatosan egyre többet költök, és tehát ugyanazért nagyjából ugyanazért az élelmiszer mennyiségért egyre többet fizetek hétről hétre. Most csak azért nevettem, mert a Verkával nagyon sok hangüzenetet szoktunk küldeni egymásnak, és a Verka az üzenetek nagy részét azt a útban az Aldi felé szokta nekem küldeni, és, Igen. és azért is jutott eszembe, hogy meghívlak vendégnek, mert amikor írta nekem ezt az egyik Patreon tagom témaötletnek, akkor azonnal rád gondoltam, mert tényleg mindig szoktál valamit mondani vásárlás után, hogy ez már megint 2-szer annyiba került, mint eddig, és akkor rögtön rád gondoltam, hogy na, majd a Verka elmondja, hogy mi változott. Szóval min vetted észre először, hogy lett érezhető így a mindennapokban az infláció? Erre tudok egy nagyon konkrét dolgot mondani. Kb. Egy évvel ezelőtt azt hiszem, hogy valami sütihez, vagy valamihez le kellett szaladnom az Aldiba vajér. De akkor nem az Aldiba mentem, hanem a Spárba, mert az volt közelebb. És tökre kiakadtam, hogy egy nagy vaj az akkor volt ilyen 6-700 forint, most már ez még sokkal több egyébként, most nem is tudom, kb. Nem veszek vajat azóta, vagy hát most az utóbbi időben már sokkal kevesebb vajat veszek, tehát nekem a vaj volt az, ami ilyen nagyon ilyen oda csapott, hogy így Jézusom, hogy ez így nagyon, nagyon, nagyon durván. És akkor utána szépen lassan elkezdődött így tehát hogy így másokon is észrevettem,
Ami szerintem rohadtul megdrágult, az a zöldséggyümölcs, tehát az tök durva, hogy mennyire felment az ára, és itt most nem ilyen olyan gyümölcsökről, meg zöldségekről beszélek, amik amúgy is régebben is drágábbak voltak, hanem paradicsom, paprika, meg gomba, meg ilyenek, tehát ilyen alap dolgok voltak. A múlt héten például tökre kiakadtam, hogy 200 g csiperkét vettem, majdnem egy ezresért. Tehát, hogy Wow. tök durva. Vagy hát ilyen 8-900 körül volt valami ilyesmi Aldiban, ez az Aldiban volt. Nagyon brutál. De akkor kb. Egy sima bevásárlás, amikor csak, nem tudom, pár napra vásárolsz be, az mennyibe kerül most? Hát simán egy pár napra, az ugye mi a férjemmel ketten, tehát ez egy kétfős háztartás, tehát 2 főre vásárolok. Mm, Hát egy 20-as legalább szerintem. Jézus. És jó, mondjuk ebbe benne van az, hogy nem tudom, hús nem nagyon veszünk, de például növényi tejet veszünk, mert mi Uh-huh. nem, mi nem iszunk tejet. Tehát azért a növényi tej ez nem olcsó, az sosem volt az, meg abból mi például nem a legolcsóbbat vesszük Uh-huh. meg, de egyébként ilyen nagyon speckó ételeket, tehát ilyen drágább élelmiszereket nem veszünk. És Uh-huh. ez így simán, tehát tök durva, hogy simán egy 20-as elmegy egy 2-3 napnyi kajára. Szerintem bőven. Igen, hát nekem az az utolsó emlékem, hogy szerintem maximum 5000 forintot költöttem, amikor pár napra vásároltam be a Spárban, de akkor azért vettem egy-két extra dolgot is, szóval szerintem Igen. 3000-ből megvoltam, mondjuk én egyedül voltam, de hát 20 000 az elég brutálul hangzik. Pont ezt akartam mondani, hogy amikor néhány éve egyedül laktam még, és akkor ugye egyedül magamnak vásároltam, az a Covid alatt volt, de akkor is én szerintem 5000 forintból egy hétig Mhm. megvoltam. Ja, én is úgy emlékszem, hogy ilyesmi árak voltak. És téged személyesen hogy érintett ez vállalkozóként is, akár arról is mesélhetsz, ha van kedved? Érintett egyébként, hát 2 dolog kapcsán, az egyiknek nem sok köze van az inflációhoz, de nagyon hatással volt ugye a vállalkozói formának, ez a katának a megreformálása, ez engem nagyon vastagon érintett. Tehát például a nyelviskoláknál nem tudtam tovább dolgozni, ahol a Goethe intézetnél, ahol dolgoztam. Másrésztről meg én azt vettem észre, hogy régebben ritkán fordult elő, hogy valaki azt mondta, hogy ez az óradíj, ami nálunk van, az magas. Mit tudom én, 10-ből egy embertől kaptuk ezt a visszajelzést. Most viszont nagyon sokkal többen mondják azt, hogy sajnos nem fér bele, és egyre kevesebben jönnek, és látszik, hogy ugye az emberek ott próbálnak spórolni, ahol tudnak, és hát a magánnyelvtanulás az például pont egy ilyen dolog, amin sokan, ami sok mindenkinek már nem fér bele. Tehát, hogy tök abszolút érzem ezt a részét is. Uh-huh. Sajnálom, hogy ez most ilyen, és gondolom, hogy ez akkor egy ilyen ördögi kör is, mert ha nincs annyi tanítványod, akkor meg muszáj emelni. Igen. Hát igen, ez nehéz, hogy most például pont szeretnék árat emelni, de nem biztos, hogy tudok. Tehát ezen most például gondolkozom, hogy nem biztos, hogy ezt már meg tudom lépni. Uh-huh. És hogy érintette a közvetlen környezetedet? Barátokkal, családdal mennyire volt ez téma, amikor elkezdett érezhető lenni? Ez eléggé téma a mai napig rendszeresen, tehát tegnap például pont vagy Jamaked van, vasárnap a hétvégén találkoztam a tesómmal, Öm, egy fél napot együtt töltöttünk, és felmerült abszolút, minden alkalommal felmerül az, hogy mennyit költünk egy hónapban kb. Kajára, és hogy ugye ez az összeg, ez egyre több,
Meg hát ez nagyon-nagyon gyakori téma. Igazából mindenki, akárkivel találkozom, nekem az óráimon is ez nagyon sokszor a diákjaimmal felmerül, hogy hát igen, egyre többet kell fizetni, meg ugye a rezsi, igazából ugye a rezsi is megemelkedett, mert az inkább szerintem így a háború miatt van, és akkor az embereknek gyakorlatilag ugye mindenki megemeli az árakat, és most már mindenért többet kell fizetned, nem csak az van, hogy egy-két dolog megdrágult, hanem így mindennek fölment az ára, és ez nagyon durván érint mindenkit igazából szerintem. Hát elhiszem, tényleg elég drasztikusan felmentek az árak, és említetted a bérleti díjakat, azok hogy változtak, arról tudsz mesélni egy kicsit? Igen, tudok, mert egyébként pont mostanában költöztünk, és hát nagyon durván megemelkedtek. Igazából nem tudom, hogy ez mennyire az infláció, szerintem valószínűleg az, mert nagyon sok minden lehet szerintem mögött. Öm, hát én szerintem, most azt nem mondanám, hogy a Covid óta megduplázódtak, de simán a másfélszeresét fizetjük most már. Tehát, hogy most én szoktam meg egyébként, ugye erről is szoktam beszélgetni ismerősökkel, meg diákokkal, hogy mondjuk egy 30 négyzetméteres lakást, azt most már 150 000 alatt nem tudsz kivenni, vagy havi 150 000 alatt. Én még Covid alatt rezsivel együtt 100-at fizettem. És akkor ez itt viszont tényleg csak egy ilyen 1-2 év különbség. Igen, tehát az az igazság, hogy persze az újépítésű lakások, kiadó lakásokból egyébként nagyon sok van, mert ugye itt Budapesten, azt nem tudom, hogy más kerületekben hol van, hogy van, én Budapest belvárosában lakom, vagy hát a 13. kerületben, ez elég nagy kerület, itt rengeteg házat felhúznak, ilyen újépítésű házakat, és és ugye ezeket a házakat nagyon nagy részben inkább ilyen befektetők veszik meg ezeket a lakásokat, és akkor ők kiadják. Tehát nagyon-nagyon sok a kiadó újépítésű lakás a piacon, én azt láttam, legalábbis amikor keresgéltem, akkor azt láttam, hogy rengeteg van, és hát ezeket nagyon-nagyon magas áron, nagyon drágán adják. Meg egyébként olyan szigorúak is a feltételek. Tehát én ezt is észrevettem, hogy már egy csomó hirdetésnél azt látom, hogy az ugye eddig kvázi alap volt, hogy állattal nem szabad, meg dohányozni nem szabad, most már egyre több helyen észrevettem, hogy ha gyereked van, akkor sem jöhetsz, meg hogy le kell adnod egy kereseti kimutatást, hogy lássák, hogy fizetőképes vagy, tehát hogy kezd átjönni szerintem ez a nyugati rendszer, hogy lássák, hogy amúgy tudsz fizetni. Ez mondjuk nem baj szerintem, de hogy úgy nagyon-nagyon szigorúak lettek most már így a feltételek. Meg így interjúzni kell az albérletekhez. Meg ami például, amit itt nem annyira tudom, hogy sokan azt hogy oldják meg, mi ugye ketten vagyunk a férjemmel, így ugye könnyebb, hogy minimum 2 havi kauciót le kell tenni, plusz egy havi lakbért, tehát 3 havi lakbért rögtön oda kell adni, ami ugye ilyen árak mellett, még hogyha csak egy 30 négyzetméteres lakásról 150 000 ér bérelsz egy 30 négyzetméteres lakást, akkor is az 450 000 forint. És akkor így, hogy így tök durva pénzeket kell így előteremteni, és én nem tudom amúgy, hogy ezt így hogy oldják meg sokan, vagy mondjuk aki egyedül van, de azért például ez nekünk is most költöztünk egy másik lakásba, és hát nagyon-nagyon sok pénzt le kellett tennünk, és nem, hát nem volt könnyű, tehát hogy azért úgy gondolkoznunk kellett, hogy ezt most hogyan kapirgáljuk össze. Persze tök jó, mert ha elköltözünk, azt elvileg visszakapjuk, de hát akkor is ez. Igen. Hát ez eszméletlen, és nem is értem tényleg, hogy 450 000-et hogy tud valaki előteremteni, amikor egy átlag fizetés, most nem akarok hülyeséget mondani, mert tudom, hogy nagyon jól ki van számolva, hogy valami 450 000 nettó a magyar átlag fizetés, vagy valami nagyon nevetséges statisztikát olvastam egyszer, hogyha összeadjuk ugye a jó nagy fizetésekkel, ami a kisembernek nincsen.
de hát mennyit keres egy átlag magyar, nem tudom, 250-300 szerinted? Hát szerintem annál többet azért, de mondjuk szerintem, igen, 300. Szerintem a Uh-huh. 300-350 ezer az talán az lehet az átlag, de kedvenc témánk, egy tanár nem keres ennyit, tehát egy tanár szerintem nem keres meg 300 ezeret. Mondjuk lehet, hogyha, mit tudom én, van x gyereked adókedvezménnyel, meg nem tudom hány év tapasztalattal, szerintem nagyon max a 300, amit meg tudsz keresni, és na most érted, hogyha 300-at keresel, és abból egy kis lyuk gyakorlatilag egy szoba 150-be kerül, akkor még a kajára nem, meg a rezsire nem, tehát még nem ettél semmit, és még számlákat se fizettél. Szóval, hogy így nem, nincs arányban egyáltalán. Igen, van különbség a között, hogy megélni, meg jól élni, vagy csak Ó, élni. nagyon nagy különbség van. És Ja. egyébként lehetett is olvasni erről egy csomó ilyen cikket, meg nyílt levelet, hogy így egy szobát nem tudsz már 100 000 forint alatt kivérelni, és hogy mit csinál az, aki minimálbéren van. Őszintén nem tudom. Nem, nem, én sem. Azért nem csak a tanárok vannak, szerintem nagyon sok olyan munkahely van, ahol hasonló fizetést adnak, és nem tudom tényleg, hogy aki ennyit keres, mert biztos, hogy létezik ember, aki mondjuk 200-at, vagy 250-et, vagy kevesebbet keres Magyarországon, az hogy bérel lakást. Azt el tudom képzelni, hogy azok, akik ilyen keveset keresnek, azoknak mondjuk valamilyen öröklés, vagy tehát valamilyen úton, módon lehet, hogy van valahol egy lakása, és akkor legalább lakbért nem kell Uh-huh. fizetni. Úgy lehetséges, hogy nem halsz éhen, de nem tudom, hogy ki hogy csinálja. Barátnőimmel beszélgettem pár hete erről, hogy mi ketten a kajára havonta szerintem 250 ezeret biztos, hogy annyit legalább elköltünk. Uh-huh. És egyébként én ezt így kérdezgettem másokat is, hogy így mi csinálunk valamit nagyon rosszul, vagy ez másoknál is így van. És hát az a helyzet, hogy így nagyságrendileg mindenki ugyanennyit költ. Tehát akik ilyen kétfős háztartás, most ha még van gyerek, akkor nyilván még többet költesz, Uh-huh. de hogy itt sajnos, és akkor ebbe nincsenek, nem is ez a nagyon minimum, hogy akkor parizer meg zsíros kenyér, de nem is a kaviár, meg a lazac, meg a nem tudom mi, hanem szerintem ez egy ilyen teljesen átlagos élelmiszer készlet, vagy nem tudom, teljesen átlagos típusú ételekről van szó. Uh-huh. És hát gondolom, hogy néha, nem minden nap, de néha azért beültök valahova, mert miért ne? Igen. És akkor annak is azért biztos felment az ára jócskán. Anyukám szokta mesélni néha, hogy ha elment kávézni, meg sütizni, akkor ez mennyire drága volt. Ezek az árak mennyire mentek fel? Most, hogyha beülsz valahova egy kávéra, vagy sütire, vagy mindkettőre, akkor annak milyen ára van kávé? Hát nagyon függ attól, hogy hova mész, óriási különbségek vannak szerintem, de mondjuk mi nagyon szeretünk kávézni, ez a kávé az ilyen szenvedélyünk, tehát mi a nagyon magas minőségű kávét szeretjük, vagy hát hogy mondjam, a mi szempontunk alapján, és hogyha mi elmegyünk kávézni, akkor egy kávé süti kettőnknek, tehát két kávé, két süti, hát szerintem ilyen 5-6 ezer forint alatt nem, Uh-huh. nem jövünk ki, és akkor ez még nem is a legdrágább hely, ahova beültünk, de azért úgy jóval a legszarabb fölött van. De hát igen, egyébként pont ezen gondolkoztunk, hogy most a házassági évfordulónkon el szerettünk volna menni vacsorázni arra a helyre, ahol a lagzink volt, ami egy étterem volt, vagy egy étterem, és megnéztük így az étlapot, és megtriplázták az árakat. Tehát nem a kétszeresére növekedett, hanem a háromszorosára, és ezt el is mondták, hogy azért, mert ugye a szolgáltatóknak a rezsijét azt ilyen brutálisan megemelték, azt hiszem, hogy meghétszerezték
a rezsi, vagy van ilyen alapdíj, vagy nem tudom mi a fene, és akkor azt megtriplázták, és annyival többet kell fizetniük, hogy muszáj volt felemelni az árat. Én egyébként az, amit nem értek, hogy lehet az, hogy hemzsegnek az éttermek az emberektől, még így is. És ezt így, erről így beszélgettünk így többen is, több barátommal, meg a férjemmel is, meg ismerősökkel, hogy ezt így nem értem, hogy ez hogy lehet. Lehet, hogy ezek turisták, vagy fogalmam sincs, de hemzsegnek az éttermek az emberektől. Még mindig. Lehet egyébként, hogy most turisták, és nekik még így is olcsó Magyarország, mert az eddig is olcsó volt nekik, és lehet, hogy most ez nem annyira nagy különbség, nem tudom. De anyukám is egyébként ezt mondta, hogy úgy emlékszem, hogy azt mondta, hogy ilyen 3000 forint alatt nem nagyon lehet sütizni, meg kávézni. Hát az Már. minimum, igen. És én mikor voltam otthon tavaly novemberben, és Csepelen voltam egy kis cukrászdában a hév megálló mellett, szóval nem egy nagyon extra elegáns helyről van szó, csak egy sima cukrászdáról. Egy barátnőmmel voltam, és 2 hosszú kávét vettünk, 2 sütit, meg néhány pogácsát, és az volt 3000 körül, arra De emlékszem. durva. Már Igen. ezt annyira megjegyeztem, hogy ez mi? Ez mióta van így? Ez hogy történt? Az én fejemben még mindig 300 forint a hosszú kávé, de hát már régóta nem annyi. Hát az már, az már nagyon régóta. 300 forintért elmondom, mit tudsz csinálni, el tudsz menni pisilni. 300 forint a pisilés, most már azt is megemelték. Jaj, szörnyű. Hát, még egy utolsó kérdésem lenne, hogy akkor szerinted mennyi fizetés kell ahhoz, hogy jól lehessen élni Budapesten, úgy, hogyha bérelsz is lakást? Uh-huh. Hát, hogyha nem a legrosszabb helyen akarod bérelni a lakásodat, hanem mondjuk egy ilyen normálisabb helyen, hát a félmillió, tehát az 500 000, havi 500 000 nettó, az minimum szerintem. Uh-huh. De én egyébként azt gondolom, hogy még az is kevés. Mert hogyha abból mondjuk 200-at elköltesz, vagy inkább, hát 200-at elköltesz lakbérre, akkor még 50-et elköltesz rezsire, akkor már felét azt elköltötted, és még nem ettél semmit. Öm, Minimum az 500. De szerintem, amiből már így úgy meg tudsz élni, hogy esetleg félretenni is tudsz, ne adj Isten, meg mondjuk időnként be tudsz ülni egy-egy helyre. Hát az utazás az már abban nem fér bele, de az ilyen 7-800 000 forint szerintem nettó, amennyi így az egy főre. Hogyha egyedül laksz, Uh-huh. akkor az szerintem, abból már talán el tudsz menni fogorvoshoz, mondjuk. Micsoda Ami luxus! nagyon luxi élet, igen, de utazni Egy abból például már nem tudsz szerintem. havi egy foghúzás, meg egy mozi egy belefér. Igen. Igen, ez a high life már. Jaj. Na jó, hát igen, most ez van. Nyilván mi főleg Budapestről beszélgettünk, most nem tudom, hogy a vidéki városokban, vagy más városokban Magyarországon ez mennyire más. Gondolom, hogy annyira nincs nagy különbség, de valami kicsi biztos van, eddig is volt. Egyébként, bocsánat, hogy félbeszakítalak, csak nekem a férjem családja Nyíregyházán Uh-huh. lakik, és pont amikor a múltkor voltunk ott látogatóba, én így megkérdeztem, hogy ők mit éreznek ebből, és jó, mondjuk ők nem bérelnek lakást, tehát ők egy házban laknak, viszont az élelmiszerárak azok teljesen ugyanazok ott is, mint itt is, szóval ott maximum a lakbér lehet alacsonyabb, az viszont szerintem mindenképpen alacsonyabb, tehát Budapesten biztos, hogy nagyon magasak, vagy a más városokhoz képest sokkal magasabbak a lakbér, vagy a bérleti díjak, de az élelmiszer az ugyanannyi. Hát ugye ott is ugyanabban a Lidlben, meg Aldiban, meg Spárban vásárolsz, ami itt is van. Úgyhogy igazából nekik szerintem, ha ezt lehet mondani, akkor lehet, hogy bizonyos szempontból még nehezebb, mert nekik, mert ugye a vidéken a fizetések alacsonyabbak. Uh-huh. Ugyanabban a pozícióban.
Budapesten jobban, magasabb, vagy többet keresel, mint mondjuk Nyíregyházán, vagy Debrecenben, vagy bárhol máshol igazából. Igen, ez mondjuk valószínű. Na, hát köszi, hogy jöttél, és megosztottad velünk a tapasztalataidat. Nektek pedig köszönjük, hogy meghallgattatok. Nem sokára találkozunk a következő részben. Addig is sziasztok! Sziasztok!